Na sziasztok! Így az előző videó után 1 órával, hát meg is jött a kedvem, hogy folytassuk. Hát, akkor Five Nights at Freddy's 1, part 2, continue, harmadik night. Valószínűleg beszarás lesz. Amire számíthatok, az sok beszarás, igen. Itt vagyunk újra az eredeti FNAF játékban. Az eredeti FNAF egy... Az eredeti FNAF 1-ben. Okay. Hey, you're doing great. Where is the chica? I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that Supli they died. closet. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things are Igen. getting real tonight. Ez itt nyilván még mindig az eredeti FNAF 1, I had an idea. ami nagyon jó nekem. Nagyon szeretem a FNAF-ot, már a videóimból gondolom kitaláltatok már. És hová tűnt az a hülye csika? Amúgy szia csika. Már megjött a csikalika. Nem érdekel az endoskeletonod. Mi? 12 óra van és már 88%. Az a viszonylag probléma. That's a big problem. Ott van a rules for safety, don't run. Nem szabad futni, nem szabad jellelni, azt nem tudom, nem szabad sikoltani, nem szabad földre szarni. Stay close to mom. Maradj közel az anyukádhoz. Nem szabad megérinteni Freddyt, nem szabad ütni, és el kell menni sötétedés előtt. Mert különben jön a Freddy Fazbear. Az eredeti FNAF mi? Ez bizony pontosan az. Na, csika! Halló? Ott van. Ott bámul. Bár örülnék, ha nem bámulna, mert kiráz a hideg. Úszakot itt is glitchel a csika néha? Vagy itt nem? Nem, csak elmegy. Itt nem glitchel. Aha, megy a konyhába. Nem it's me! Maradjál! Nem it's me! Ez nem ott van hátul. De ott van hátul. És ezért kellett ennyi ideig glitchelni a kamerának. Annyira szeretem ezt a zenét, ez annyira megnyugtató, komolyan így az éjszaka közepén. Nagyon jó. Már csak a Foxy hiányzik. Aha, jó, kellett nekem mondanom a Foxyt. A kitchen. A csika. Ott van, ott tátog nekem. De ne tátogjon, mert hozom a shotgunt. Nekem rossz szokásom a FNAF-val maradjál csika. Nekem a FNAF-val kapcsolatban rossz szokásom, hogy 5 órakor becsukok minden ajtót. Nem kéne, mert az engem megnyugtat. Where is csika? Ott, hát persze. Vicces, hogy Bonnie meg Freddy még nem indult el. Se Foxy. Csika még mindig a konyhában van? Aha. Party time van. Halljátok emberek, party time van.
Nagyon nagy party time, igen, nagyon party time-os. Én is ilyen party time kedvemben vagyok itt. Itt lehet partizni ezekkel a animatronikákkal. Hogy ott van a csika. Ott van a baby bird. És ő megint elment. És hol van? És tengeri sün. Tengeri sün. Na most mi jön? Elindul a csikalika? Na most lesz itt mi? Na most hol van? Ott van hát. Oké, 3 óra 40%. Ami vicces, hogy a többiek meg nem is indultak el. Hol van a csika? A konyhában. Hát ma... Csaj, megkérem, hogy ne legyen a konyhában. A damdam. A damdam király. Ott a gyerek. The king of damdam. Takarodj innen. Ajjajjajjaj. Az glitchelni szokott. Nem glitchelsz? Bukadjál meg csak. Hí! Mi? A 2 oldalamon vannak. Ha maradjál! Melyik jött? A csika. Mi? Viszont a Bonnie itt van. Bonnie az nem megy el innen. Ott a csika. Mi? Freddy. Ugye nem ment el? Ne. Ott van! A Freddy Fazbear. Arra. Még mindig itt van a kis köcsög. Hallott, takarodj már el innen. De mi ez? Hát ez csalás így. A végre elment a kis kutya. A végre. Jó, de meddig zenél a Freddy, addig még van esélyem. És hol van Freddy? Supli closet. Ott van a Chica, Freddy, Bonnie. Hát az nem itt van. Legyen már 5 óra, könyörgöm. Nem. No, God, please, no. No. Nem. Na, ez mi volt? Na várjál, mert negyedik night van. Én már ilyen profi FNAF-os vagyok. Most nem fogok meghalni, figyeljétek meg. A Five Nights-et meg is kivittem egy halál nélkül. Jó, 6. night-on meghaltam, hát de hát ezt kinézi. Adagolj meg, csika. Halló! De várj, mert a fongály meg most fog megdögölni. Ezt hallgassuk már. Hey, do me a favor. Maybe sometime you can check
És akkor nem mozognak az animatronikok, nem? I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no. Oh no. Meg lett Golden Freddyzve. Meg lett Freddyzve. Itt normálisan látszik a Foxy legalább. Most Foxy még egyszer se futott. Pedig a harmadik éjszakán már kellett volna. Oké. Vagyis hát most mit mondjak? Persze, hogy oké. Persze, hogy oké, hogy mindjárt elfut felém a Foxy. Hát persze. Hát miért ne? Gyere, fuss le csak a maratont, ide felém. A Foxy lefutja a maratont, hát. Ja, hát Foxy meg a maraton, ők nagyon jó barátok. A Golden Freddynek még van pofája, itt mízzél nekem még a végén. Akkor én megölöm. Vagy inkább ő öl meg engem, de se baj. Jó, nincs Golden Freddy. A Chica, a Bonnie. Jó hely. Hát most már kevésbé. A Bonnie, ott a Bonnie. A Bonnie the Bunny. Oké, chill, guys. Chill, minden a legnagyobb rendben. Meg kell squishizni Freddy orrát. Meg kell squishizni. Lots of dank, a bunch of bad bitches in the glass of drink. That's all I need. Dugulj meg, Bonnie. Persze, hogy ide kell jönni, te mindig ide jössz. Mert annyira szeretsz engem. De bárcsak ne szerettél. Elhúznál innen végre már? A Bonnie az mindig megszivat. Más youtubereket is. Na, elment? Hát persze, hogy nem. Hát miért menne el? Már jön a Foxy is, ott rohan. Az még le is szopta az áramomat. Mert azt hiszem 4%-ot vesztek, ha fut a Foxy. Hát de mit csináljak, ha fut a Foxy? Hát semmit nem lehet. Freddy is elindult, hát persze. Hát nincs jobb dolga. Bonnie, te meg takarodj már el innen. Hát nincs jobb dolga a Freddynek, mint elindulni. Lots of dank, a bunch of bad bitches in the glass of drink. Mi? Hát ez mikor teleportál ide? Bonnie, takarodj már el! Na, köszönöm. Meghallotta a szavamat, Chica. Hol van Chica? Hát maradj a helyeden. Mármint a helyed az a... Helyed az a színpadon van, ott már nem fogsz maradni. Hogy Freddyvel mit is kell csinálni, mert arról nekem fingom nincsen. Azt hiszem, őt kell utoljára nézni a kamerában, vagy mi? Szóval, ha nem az ő kameráján, hanem erre a kamerára kattintok utoljára, akkor megdöglök, vagy bejön. Mert ilyen meleg. Örülnek neki, hogyha valahogyan. Na és most Chica hol van? Lots of dank, a bunch of bad bitches in the glass of drink. Chica. A kitchen. A kitchenben van, hát persze. Hol lenne? Na és Freddy, az még ott villog nekem. Ne villogjál, mert nem vagyok epilepsziás, de azért ne villogjál, mert azért én sem szeretem, ha villognak. Na most hol a Chica? Na most nem megint hol az a Chica? Meg a Lika. Ott a Bonnie. Ott a Chica, hát persze, hogy ott a Chica. Hát hol lenne a Chica?
Még egy real screen se láttam. Ott a Golden Freddy plakátnál. Pedig már hiányoznak a Golden Freddy real screenek. Ott a csika, hát persze. A csika, hát persze, a csika. És újra elfogott az a magányos érzés, mint amikor először néztem FNAF-ot. Az nagyon jó. Az a legjobb, ha magányérzés fog el FNAF-ozás közben. Hogy egyedül vagyok, jönnek a hülye animatronikok. Meg kell védenem magam. Hé! A rohadt életbe! Hát maradjál a helyeden! Te jó, hát most döglés lesz, az biztos. A rip, hát ez most a rip. Hát persze, hogy a rip. Hát igen, ez nyilván egy rip. Egy ripperoni. A csikát még egyszer se látom itt az ajtóban. De mindjárt jön a ripperoni. Freddy eljön értem. Eljön értem a halál. Maradjál a helyeden. Ott az It's Me! Ne. No, guys, please, no. No, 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 no. Ne It's Me-zzél, mert megöllek. Tudom, hogy jön a Freddy. Jön a har. Azért nézem őt, mert akkor végigcsinálja a zenét, és ha végigcsinálja a zenét, akkor lehet, hogy végig 6 óra lesz, bár 4 órakor ment el az ára, nem hiszem. Ne. Hát azt hittem, ilyenkor még vár egy kicsit a Freddy, hogy felkészüljek a beszarásra. Ha maradjál már. Megjött a Freddy. Ott van a szemgolyón, ki van nyomva. Hallom, hogy itt hörög mellettem. Ott. Az glitchel a kis ripperón is. Aha, annak valami komoly agyi problémája van amúgy. Annak a Bolinak valami agyi baja van. Rángatózott egy kicsit olyan tikelős. Foxy még nem akarja lefutni a maratont? És amúgy Freddyvel mi van? Nyugodtabb lennék, ha Foxy lefutná a maratont végre. Végre ide az office. Na, itt lépkednek, hogy közel. Ezt mindjárt behörög valamelyik robot. Hogy a csika merre bújkál. Hát gondolom a mosdóban vagy a konyhában. Hát vagy az arcomban! Az is egy megoldás végül is. Bár az nem bujkálás, ez már ordibálás. Ezt az arcomba vonyít egyet. Aha, volt ott höhö. Freddy. A konyhában van. Tessék, ott fut a Foxy. Megint leszopkodja az áramomat. Döm didi dom. Az ő Freddy már jön oda közel hozzám. Az meg nekem nem jó, mert annak nem adnak. Kicsit még zenészkedjen ott a konyhában. Lehetőleg 6 óráig. Szia, Bonnie. És amúgy viszlát, Bonnie. Köszönöm a kedvességedet. Kicsit hallgatjuk Freddy zenét? Mi? Lejárt a muzsika? Akkor most jön ide. Freddy.
Most jön elértem a Freddy Fazbear. Nem dam-dam, nincsen dam-dam. Aha, most jön elértem. Ott van a Freddy Fazbear, arararara. Hát bárcsak hallanám, ahogy fut a Fox is, nem kéne kamerában nézzem. A Freddy elment. Remélem visszament perverszkedni a lánymosdóba. Nem. Didi dam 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 dam. Takarodj ebben. Kicsit meg kéne nyugodni ennek a Bonnesnanesznak. Mondjuk azzal kedvezne nekem, ha eltakarodna. Hor-hor. Orororor. Oké, 5 óra van. Ott az icmi, na gyere, Foxy. Én megférsz ott a Bonnie mellett? Te ott Bonnie-val jól el vagytok? Aha, a glitchelős Freddy van ott. Ott glitchel egy kicsit az a Freddy Fazbear. Mi? De nem ment el a Bonnie. Hát ez itt csalás. Most már legyen 6 óra, léci. PLS. Mi? Már is? Gyere. Neki mély. Jaj, de ijesztő vagy. Vibráció, hát kell a vibráció. Display. Original. Ez az original mód. Original. Display mód. Hát legyen fullos, nyilván. Unlocks. Ó, de jó! Mi? Ezeket pénzért lehet venni csak? Unlimited power van. Fast nights. Hát, akkor nem lesznek ilyen plüsseink itt nekünk. Most van itt a Freddy mellettem. Lots of dank, a bunch of bad bitches in the glass of drink. Freddy. Most a Freddyre kell mindig ránézni. Kamerával a tévára. Mert különben megöl. Legalább pontosan tudom, hogy mikor fog megölni a Freddy.
Szia, Freddy. Foxy van. Gyere. Mi? Hogy 10%-ot szopkod le a Foxy? Hát ezt én nem tudtam. 14%-on voltam. Freddy, gyere. Megnyomnám az orrát. Kísérem. Szia. Szerintem ez a night már csak a következő videóban lesz, mert ez valami agysobravasztó. Na, ez a mai videó, vagyis ez a második mai videó, ennyi lett volna. Tetszett, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot. Nagyon szeretem olvasni a kommenteket, ezért nagyon szívesen, nagyon örülnék neki, hogyha írnátok pár kommentet. Na, sziasztok!